Sziasztok! Rajzoljuk le együtt Olafot! Kezdjük a szemei megrajzolásával. Így. Ide húzunk egy ívelt vonalat, és kössük össze ezt a részt. Rajzoljuk meg a szemöldökét is. Folytassuk a szájával. Nagy ívelt vonallal kezdünk, majd ennek a két végébe kisebb vonalat húzunk. És rajzoljuk meg a szája alsó részét. Ide jön a foga. Következzen a feje. Szemei mellé rakok egy pöttyöt, és ezeket összekötöm egy ívelt vonallal. Ide a szájához rakunk egy kis kanyart. És egy nagy ívelt vonallal el is készült a feje. Rajzoljuk meg a haját is. Folytassuk a testével. Két görbe vonalat húzunk, majd egy ívelt vonallal összekötjük őket. Ezután jön még két görbe vonal, ezek legyenek hosszabbak. Majd ezeket is kössük össze. Rajzoljuk meg a lábait. Folytassuk a kezei megrajzolásával. Így. És ne felejtsétek el a gombjait se. Ha ti is elkészültetek, színezzük ki! Készen is vagyunk, remélem tetszett, és legközelebb is velem rajzoltok. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!